Nie zadzieram, w biurze jest znowu afera. Jeba wszystkich kabaniarzy, nie robimy też pompiarzy. Nie coś dla garzy, to się później w piekle smaży. Narzeczona nie gangsterka. Na, hát hello-sztok, én már a csatornám, nem, még azért a csatornám nevét csak tudom, Kentaur vagyok, és hát igen, most a Township-bel fogunk játszani, életemben először játszom ezt a játékot, szóval, ja, nekem viszonylag azért nehéz is lesz hozzászokni, mert ugye mindig ilyen játékokkal játszottam, hogy így ilyen Brawl Stars, vagy Stumble Guys, meg általában most már nem is játszottam, csak gépen, vagy Xboxon. Na jó, a Blocky Farmmal játszottam, és ez megkönnyíti mindennek az alapját. Tehát nagyjából ugyanaz a játékmechanika, csak máshogy néz ki maga a játék. Szóval, ja. Igen. De szerintem az a játék jó lesz. Barátaim elmondása alapján. Hova tegyem? Hova tegyem, hogy jó legyen? Megérett a búza. Ilyen nincs. Jó van. Csak mert ti nem tudjátok, de nekem a felvevőkénél írja a másodpercet, meg hogy be van kapcsolva a mikrofon. Na most ugye az meg belelóg a kamerába, és hát igen, eléggé zavaró. És egyébként sajnálatos módon, ugye eddig nem volt videó, mert nem értem rá, kezdődött az iskola, és hát igen. Bár még a csatorna nem fog befejeződni azért, de biztos vagyok benne, hogy nem naponta lesz videó. Talán, hogyha tetszik ez a játék nem csak nektek, mint nézőnek, hanem nekem is, akkor talán megtartom. Nem Township lesz, hanem Csendur falu. Csendur falu. Még egy kiszállítás. Nagyon jó. És már nincsen búza. Elfogyott a búza. Get. Na, get. Oszta! Farming. Na, ugye most ez kell nekünk. Show. El kell érnem a level 4-et. Factories. Na már a feed millt le tudom rakni. Jó lesz szerintem ide. Need to feed. És veszünk egyet. Mert megtehetjük. Igazából 2 is vehetnénk. A populáció. Irin. Friends. Persze, nyilván ez egy bot, tehát mit is gondolnék, de azért egy elég nagy apartman. School. De konkrét itt minden van. Na jó, hát menjünk vissza minkhez. Igen, egyébként, hogyha telefonról nézitek, nem mondom azt, hogy rakjátok át a minőséget, de ha nem rakjátok át, ne várjatok olyan nagy teljesítményt.
Expand. Most hova lett a városom? Ja, itt van. Ez mi? Restore to mine. Unlock at level 21. És nem tudom, de szerintem fogok elindítani egy olyan dolgot, most nem, hogy ugye sokat játszok ilyen Whiteout Without Survivor, biztos, hogy ismeritek, mert igazából, ha nem ismeritek, keressetek rá, nagyon jó játék, én csak ajánlani tudom. És igazából szerintem nagyon jó, de ami még jobb mondhatni, így, hogy még jobb az meg az, hogy jaj, free. Jó, kell egy cottage. Akkor berakjuk ide. Szóval, ja, we need cheese, but we haven't got any food. Houses, factories és dairy factories, ami elfér, hova fér el? Ne, mondja. Így. More houses need. Jó, hogy more houses need, de most építek millió egyet. Na akkor így. Na, így már jó. Szóval, ugye játszok én az idle, mit tudom én, hogy kell kiejteni. Valami olyasmi, hogy idle football club, vagy valami ilyesmi. Valami hasonló a neve. És hát, ja, arról szól, hogy focistáim van ma. Na de most, hogy nekem focistáim vannak, azért az jó. És szerintem az sokatoknak sokatoknak tetszene, hogy mit tudom én, focistákat fejlesztünk, meg minden ilyesmi. Ezt így szépen ne ilyenből, hanem már rendes, normális útból. Ne! Így. Így. Így és így. Na, tessék, most már egy nagyon nagy út van ezekhez. Ez meg mi? Restored Airport. 17-es szintnél már lesz is. Csendúrfalu. Hát bevásárlóközpont, meg minden. Csirke, meg minden ilyesmi. Jó van, akkor már decoration. Tudom én. A nagy épületeket még ilyen nem tudok. Hát igen. Mondom, nem csak farm lehet ebből, tehát
úgy alapból. Mi kell a vevőknek? Oh. Itt van. Ebbe is, ebbe is, meg ebbe is. Mindenbe rakjunk kenyeret. Kenyér az fontos. Jaj, ne! Nem akarom elfejezni. Igen, jó, 6 XP-t kapok. Igen, így. Make a field. Na, most make a field. Free. Egy per egy. És level 5-ös. Igen. Nagyon jó, nagyon jó. Ide rakjunk le egy utcát, mert most még le tudnánk rakni. Ez meg mi? Dairy Factor. Hát azt is húzzuk már fel. Pasta, csibépasta. És megérkezett az egyik vonat. Bocsánat, csak hát maradjunk annyiban, hogy én is otthon vagyok. Bocsika. Washington. And here is other one. Load. Azaz menjen. Get. Igen, nos, hát igen. Count the buildings. És szupermarketot rakjuk mellé így. Így pont jó lesz. Igen. Jó, nagyon jó. Ezt is get. És kell még egy csirketanyag. Répát ültestünk most. Kell még egy csirke. Csirke. Grocery store. Hát, de miért csak ennyi a populációzunk? Igen. Most még a decorations és... Így. És akkor ilyen picit kisebb utcákat fogunk rendezgetni. Jaj. Nos, hát akkor építsünk houses. Ilyen. Mi? Igen. Egyet ide. Hát jó. Special City Market. Ahogy lesznek majd ilyenek. És egy free-t rakunk ide. Egyetlen egy. Arra is termesszünk ilyet. Country buildings. És még kéne egy school. Rendben, azt ide lerakjuk. Browser hungry. És elfogyott. És hogyan vegyek? Hogyan vegyek cow feedet?
Bye. Mi? Ó. Akkor vissza kéne, hogy térjen a vonat, de elővenni. Aj, hát ez zú. Van ilyen is. Bár mondjuk egyébként jogos, hogy van zú. Event Center. Na hát jó. Ó, hogy itt még lesz ilyen. Coop Center. Ó. Hát igen, egy chickent is le kéne valahova rakni. De hova? Hova, mert sehova nem fér el. Hova? Hát ide. Ide nagy maximummal csak ide. Így. Ott már megérni. Jó, kaptunk hozzá csirketápot. Jaj. Jó. Megvesszük, nem érdekel, megvesszük. Complete és 20 maxosat adtunk neki, szóval ide jöhet egy nagy ház. Nagy ház. Bájoljuk. Persze, hogy most jött, tényleg. Mármint semmi se. Ma folyamán hétvége van. Lehet, hogy rakok ki videót. Nem tudom. Tegnap mi volt? Hű, na, tegnap mi volt? Ez egy jó kérdés. Oh. Load. Na, akkor menjen el a vonat. Jó. Bakery-t. Jaj, ne. Hogy ez Dairy Factor. Ja, Dairy Factor. Aha, hogy itt lehet ilyet. Oh. Istenem, most ki kell ezt vágnom? Hát ez az én bajom, persze. Bocsánat, ezt majd kivágom. Illetve ti nem fogjátok tudni, hogy miről is beszéltem, szóval ez senkinek se. Jó, rendben, köszi, igazán jó fejek vagytok. Köszi. Így. Jön. ...90 a lakossága. Csendúr falu. Igen. Hát igen. Ja. Igazából most nagyon álmos vagyok. Na hát igazából szerintem ez egy jó kezdés, így jól elkezdtük ezt az egészet. Nyilván jól elkezdtük. Szóval, ja. Szerintem most ennyi volt ez a videó. Ez még ma, azaz 23-án ki fog kerülni a szombaton. És hát igen, meg még egy videó szerintem, de ez majd a jövőtől függ. 2 videónak legalább ki kell menni, hogy boldogítsam a népet. Na, én Kentaur voltam, aki még mindig a jövőben utazik, és most
elköszönök. Na, sziasztok!